Elképesztő jó érzés volt végre újra szurkolók előtt játszani. Sabíamos que tratar de no perder la pelota, sea tratar de mantener la posesión de la pelota hasta cuando nos encontraban los espacios para jugar para la profundidad. En lugar de buscar los jugadores entre las líneas, teníamos que hacer posesión de pelota para buscar la pelota para el espacio y después, si no alcanzábamos, tomar la pelota muy rápido para recoger el rebote. O sea, yo creo que hemos sido más buenos de ello, más que nada en la fase de transición. Hát igazából a feladatunk az volt, hogy minél többet próbáljuk tartani a labdát, folyamatosan ugye nálunk legyen, hiszen ha nálunk van, akkor ugye az ellenfél nem tudott volt támadásokat vezetni. Amikor ugye nálunk volt, próbáltuk úgy járatni a labdát, hogy a játékosaink mélységbe be tudjanak mozogni, és akkor a mélységeknél voltak olyan kulcspasszok, amivel megoldható volt, hogy rögtön a kapuval szembe találják magukat. Azt gondolom, hogy ebbe tudtunk igazából jók lenni, ráadásul ugye a labdavesztés után gyorsan a letámadásban próbáltunk újból az ellenfél kapujához közel labdát szerezni, és ezzel is már ott helyzeteket kialakítani. Igazából a labda megjátszásában, a támadások indításának a gyorsaságában voltunk talán jobbak, mint az ellenfél. Több helyzetet alakítottunk ki, a kontráinkkal nagyon veszélyesek voltunk, hátul biztosan védekeztünk. Igazából nagyon nagy helyzetük nem is volt a Villatonnak. Nagyon örülök, hogy megvettük a tavalyi bajnokot, és így megyünk tovább a bajnokságban is. Je suis en colère parce que il y avait la place de mieux faire. Il y avait la place de jouer, il y avait la place de poser encore plus de problèmes à cette équipe. Après bon, on perd sur un coup de pied arrêté, sur une erreur, on perd sur une expulsion. Au moins on aurait pu faire le 0-0, ce qui était un moindre mal. Az az igazság, hogy dühös vagyok. Azt hiszem, hogy jobban is teljesíthettünk volna, ahelyett, hogy jól játszunk, számos problémát kellett, hogy meglássunk. Volt kiállítás, voltak olyan dolgok, amelyek azt mondatják velem, hogy legalább a 0-0-át meg kellett volna tartani, az ennél jobb lett volna. Mindenki tudja, hogy a Vidi azért két bajnokok ligája mérkőzés között van. Tehát ezzel mi azért mindenképpen számoltunk, hogy a prioritás nyilván egy 33 meccses bajnokság, illetve egy két meccses oda-visszavágó között azért inkább a BL felé billen a mérleg. De ennek ellenére nem éreztem azt az ellenfelen, hogy ők ezen gondolkodnának, vagy a bajnokok ligája lenne a fejükben. Marco Rossi, mint ahogy mindig föltérképezi az ellenfelet, nyilván egész héten ugye a saját elképzelése szerint építi a csapatot, és azt gondolom, hogy ez is köszönt vissza a mérkőzés folyamán. Iszonyatosan örülünk ennek a győzelemnek. Tipikus egy gólos mérkőzés volt, viszont nagyon sok volt az apró technikai hiba mind a mezőnyben. Hát igen, ez még a bajnok elejé forma, szóval benne van a játékban, de mindent beletettünk, minden a maximális tudásunkat. Nem volt szép játék, de nyertünk. Elképesztő jó érzés volt végre újra szurkolók előtt játszani. Végre, tényleg. Szóval én megmondom az összetét, még most is, nem tudom, egy órával vagyunk, vagy nem tudom, 3-4 órával a meccs után, még mindig azt mondom, hogy ez, na ezért érdemes focizni, ténylegesen. Szóval az, hogy tavaly itt ilyen edzőmeccseket játszottunk bajnoki címen, és ilyen 200-300-400 ember előtt focizgattunk nulla hangulatban, az egyszerűen szörnyű volt. Ez tényleg nagyon jó, és ez a foci, azt gondolom. Ensuite, je sais que j'ai pas un groupe, j'ai un groupe qui est plus faible que l'année dernière, hein, c'est indéniable. Hein. J'ai perdu des joueurs qu'on n'a pas remplacés, donc c'est urgent de pouvoir se renforcer. Persze tudom azt is, hogy nem olyan a csapatom, mint tavaly, de hát az biztos, hogy elveszítettünk olyan játékosokat, akiket nem sikerült még helyettesíteni. A mostaniaknak erősödni kell. Bon, d'avoir été champion, c'est bien. Maintenant, ça, c'est du passé. Le présent, c'est de se remettre en question et de travailler, quoi. Mais il me faut des moyens aussi. Persze, bajnokok voltunk, de ez a múlt.
most a jelenből kell kiindulnunk, és az biztos, hogy erősödnünk kell, de az is biztos, hogy meg kell, hogy legyenek a megfelelő eszközeink ahhoz, hogy erősödjünk. Benne volt egy olyan adrenalin löket már a mérkőzés elejétől fogva, amit nem éreztem most már régóta, de mondom, ezt ugyanúgy visszavezetném megint a szurkolókra és a hangulatra. Ilyenkor nyilvánvaló, hogy az ember egy kicsit túl motivált, ha szabad ilyen nagyon magyaros kifejezést használom. Ebben nyilván benne van a hiba, meg azért azt nem szabad elfelejteni, hogyha a tabellára nézünk, tavaly ez a videótól megnyerte a bajnokságot. Mi 13. helyen végeztünk. Tehát, hogyha ezt veszünk alapul, akkor nyilvánvaló, hogy néha sietetjük a játékot, hiszen igyekszünk nem odaadni nekik a labdát, mert abból lehet igazán probléma. Ebben viszont benne van a hiba, amit te is említettél, benne is volt néha. Viszont azt gondolom, hogy őket is tudtuk hibára kényszeríteni, tudtunk jó helyeken labdát szerezni, és hát nagyon örülünk, hogy a győztes gólt végül mi szereztük, ahogy mondtad, az egy gólos meccsen.